Kilogramm im griechisch-römischen Stil für den AV Sudien, Josef Apro für den VfL Neckargatach, Eddie Popp. Itt van az, akiről beszéltünk. Mert mellett azt ismertem, hogy nem tudom. Az aktornak az egy falu áll. Az biztos nem beszélt vele. Van láttál, most tudja? Nem ismeri azt. Akkor az ilyen. Ja, most már régóta kint van. Kint van 15 éve. Just change, no problem here. Yes. No problem, change. Jöjjön! De, erősen. Jó, ha itt még látják benne. Megtenni a főzőnek. De eddig jó. Eddig jó? Passz. Eddig bírja. Eddig bírja. Megint. Ő a Dimpi? Kicsit nap lesz. Kicsit nap lesz. Szerintem az apróság. Az, aki vagy egy kövér tisztó, de mit sem. Nem beszélni semmit. Rennék rajta zsír, de ezzel mit sem. Nem, semmi gond. De jó működik. Nagyon. Bírom, amikor így rácsaptuk előtt, hogy össze-vissza mennek. Miért teszi vele tudja a bíró? Így is neki meg Egy van, de az a különbség, hogy most rögtön összefogtál, mindig időtől, hanem